mai videóban itt van velem Miki. Itt van velem Tóni, csak ő most nem, ő át akar menni minden szinten, és 10 percig megy. És Mikinek az a neve YouTube-on, hogy GTA Gamer, nekem meg az a neve, hogy ugye tudjátok. Nunos. Hát biztos nem fogjátok megnézni, nem lássátok majd a csatornámat, mert srácok, képzeljétek el, nem ez a másik fiókom, mert a másik fiókomon sajnos 2 napot kell várni, amíg meg lesz a videóm. Úgyhogy ezért most a GTA Gamer videón vagyok. Gyertek, with friends, gyertek. Már indultunk. Zsolt is megvan nekem, Zsolt a kasban ott van. Tudom, de mi már elindultunk, azt mondta, nem jössz velünk. Lézer Tracer! Zsolt, ki fogom szólni. Le fog szarni. Nem tud kiviralni, akkor olyan probléma. Akkor kiolál. Nem. Oly, meg lefogyasztalak, az belépül lesz a lézer. Most kiestem, majd vágoltam. Zsolti, te is kiestél? Nem. De ha hozzám szólsz, akkor kiesek. Nem fasságó vagyok, hanem hiszik. Mama, csak rakom krumplit a jelentést. Ja. Most már nem jön Na, be. srácok, itt vagyok. Messze vagyok. Gyere már, 1 milliószor. Anya! Bocsi, nem, én ezt megeszem. Ne azt tegyed már, he! Gyere már, Zsolti. Megyek. Na jó, már hasadnak. Jó. Ugye, hogy Ma nekem is jobb. Ma nekem is jobb. 4000 forint volt tűnt. Hány hasad? Hány reggel? Ezt lesípok valamit. Annyit is le. De nem szúrásokat, az nem volt ki. De kint volt egész nap. A napba, utána meg bejött, napba bejött. Így van még. Zsolti, szólja valaki van, vagy valaki. Javasolt? Jó. Félek a létszertől. Zsolti, külön előtted volna le. Csak üdítőt. Ilyen rudi lesz. Az lögdös? A boxol. Kivillámozom. Villámos. Fú, de laggos. Nagyon laggos. Jó, nekem is. A vizet. Jó, értem. Ott egy felhős. Ott hittem a szerszert. Én még túléptem. Kiestél. Jó. Mekkora mentés. Jó lenne megnyerni. Tónika, szurkolok. És leesek, Ez egy szorjáték. 95-öt kaptam. 95. Megértek. Junglitch nyilvánat, az biztos, hogy nem. Leves. Valami. Az kamu, Junglitch, ez kamu. Jó van, de ez meddig parog már, Geci, nem lehet ki... Gyere már, meghívták, most már be tudsz jönni. Téged hagylak. Lehet kopni. Tónika, téged már hagylak, csak gyere már tényleg. Oké. Ez az Tóni is jön, a srácok. Srácok, jön Tóni is. Úgy, először is neked fel kéne
Ma 5 perc megy a videó. Hogy hova kell menni, hogy te Posztai úton, mert repültársadban szeretnéd kérni. Tónika, már 5 perc megy a videó. De legalább megmondja, hogy hova utalják, mert még azt se tudod, hova van Mártin. utalva. Ordítson, már egyfolytában minden nap ordítás. Befejezted tényleg? Ordítás, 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 ordítás. Ez történt. Mama, az is zsíros. A zsíros, ez. Foly. Bolond. Lávalent. Nagyon szar vagyok. Szakszél Miti. Hagyom. Megeszed? Ez jó lesz, hogy Mitiket Nem. hagyom. Milyen? Csigatészta. Tónika, hadd nyerje meg. Majd később tedd el ma nekem. Tónika, hadd nyerje meg. Már. Á, szegény. Tóni, valaki ki lökött? Mondd el. Mondd el, valaki ki lökött. Mi Tóni? Ja, szólja valaki ki lökött. Aha, kivillámoztam. Másodiknak kell lennem, és akkor ott a volt 3. De... Gyaci. Ó, Ki az? hogy menjek vissza, amikor izé? Srácok, mennyig menjen a videó? 10 000. 100 percig. Én látom, 100 percig. 100 perc. 100 percig csak nem bír ki egy videót. Ez egy Nekem kibírja. stream, srácok, ez stream. Akkor menjen 100 percig? Igen. Stream. Menjen 100 percig? Igen, süket. Oké. Akkor van még Jó van, Kúcs, gyere van. 93 perc. Kúcs, gyere. Maradok, bazd meg még. Én itt maradok, bazd már meg. Én itt maradok, bazd meg. Miki elindította, nem várja meg a Mikit, vagy a Tónit. Tóni egyedül akar játszani, nem? Így. Mindjárt a volt 3, amúgy Zsolti már hanyos. Nekem már másikon vagyok. Akkor izé vagy. Ezüst. Bronz. Akkor ezüst vagy. Ezüst vagy. Aha, nem, még nem vagy ezüst. Jó Nem nektek. sokkal ezüst leszel. Bronz vagyok. Én mondtam, hogy valamikor gyere Stumble, de te nem akartál. Én nem akartam. Én mondtam neked, hogy jössz De régen! De nem a! Lökjél le, hogy állod, lökjed le! Sákon! Nem érdekel mindent, azt amúgy én vezetek, mert te még Gold 1-es vagy. Kirúgdossa a konyhaszekrényt, te vagy Zsolti. Én Fejezd még már be. Goldos vagyok, volt 2. Én már Gold vagyok. Gold 1-es sajnos. Csúfolodjál már! A legjobbnak. Meglátom, hogy Haj, gyerekek. Tónika még hívásban van? Nagyon. Srácok, mindjárt jön Tónika is. Na jó, van, Buda, majd beszélünk. Jó van. Hajok beleménye. Szia. Szia beleménye. Na itt vagyok, Tóri. Itt vagyok, Tónika. De jó rendszer volt, itt megelőztetek. Ki? Aha. Vagy te tudod, mert még nem izé.
ízés. Egy nem ízés. De nekem nem hajlak. Nem bronz. Akkor még mindig fog. Nem kell. Én Wood után mi jön? Wood után ezüst jön. Még nem vagy ezüst. Hanyas volt. Hanyas volt. Mindjárt mondom, akkor ki esse? Nem. Nem eső. Lesz ki. Csak mondjad, hogy Hát már kiesek, már olyan baggos. hanyas vagyok. Inkább gyerünk be, mert még itt nem, olyan úgy nem fogja a vizsgát. Mi ott a bukó? De nem kell így nézni. Hogy a tavit. Miért nem jön vissza? De visszajött, csak már működik. Bronz vagyok, bronze. Már bronze. De még nem ezüstös. Nyugi, de én már pró vagyok nála. Igen. Csak nem maradt Gold meg. 2-es vagyok. Ha majd elérem a Gold 3-as, akkor én vagyok nálad a legjobb. 6 Gold 3-as volt, milyen nehéz, geci. Hát, én még a Gold 1-et se tudom. Hát, még a Gold 2-et se tudom. Nagyon nehéz. Nagyon nehéz. Gigi. Na srácok, itt vagyok. Ti is szóljatok már bele. Hát, sziasztok. Haha. Nem. Ügyes. Na bak. Na itt végre. Sok ember van, nem lehet játszani. Azért vágom, mert sok ember van. Szedtek volti. Micsoda? Ugyanannyi. Hogy bronz. Nem lehet. Akkor most bukjon el. Geci! Ó. Adott vagyok. Van egy eszes. Ostóni Zsolti. Csak Mindjárt. egy V1. Ugye? Ugye? Hát, Nem volt. jó volt. 53 gemem. Na 10-ből 10-et kaptak. Te is jó voltál. Ó, én voltam a második. Halljátok? Játszunk addig, míg mindannyian felmegyünk Goldra. Hát már Gold vagyok. Már Gold vagyok. Oké. Akkor én Zsoltival játszok. Oké. Gyertek velem ma. Zsolti, Akkor én egyedül játszok, bazd meg. Ó, egyedül? Nem. Ki mondta azt, hogy egyedül játszol? Zsolti, vagy gyere. Hát de én Mikivel játszok. Gyere be te is. De nem áll, Miki, ne jöjjön be a Goldos, és akkor Goldosokkal leszünk. Ők meg erősek. Na menjél, leszarok. Akkor hívjál meg Tóni. Nem érdekel ma. Beszéljetek. Hívd fel! No. Nem kell velem játszani. Srácok, akkor egyedül megyek. Miki.
Megvan 3 izé. Nem érte. Most akkor